Alihó, sziasztok! Köszi Kopi a hostot. Pont időben. Köszi szépen. Na sziasztok, jó reggelt mindenkinek. Már szerda. Hála az égnek. Telik a hét. Rendesen. Úgyhogy az idő legalább nem áll meg. Na srácok, hát vasdogzozunk a mai nap is. Arra gondoltam, hogy ma egy kicsit barangolunk. Vagyis a barangolunk, a sztorival foglalkozunk. Úgyhogy rámegyünk a main missionökre. Mindenképpen, amennyit tudunk, megcsinálunk. A menetrendet látjátok. Most ez így néz ki, tehát most így marad a menetrend a hétre. Vasárnap nem lesz stream, mert vasárnap elég sok dolgom van. De a szombati az biztos, tehát szombaton biztos, hogy lesz. Holnap kód, pénteken Need for Speed-ezünk, mert azt is szeretném most már befejezni annak a sztoriát. És szombaton meg ugye valhallázunk megint, mert muszáj. Azzal is haladjunk, mert rengeteg óránk lesz abba is benne, mire azzal végzünk. Úgyhogy nem is húzom az időt. Szépen már a játék fut. Itt mentette el legutoljára. Na, szóval. Itt elvileg lennie kellene valahol hoppá, maszknak. És azt akarom felszedni, mert elvileg ez itt elég komoly maszk. Amivel amit jó lenne megszerezni. Csak az a kérdés, hogy vajon merre lehet ez a maszk? A térkép ugye ide mutatja, de hogy ez pontosan hol van? Arra nem tudok ráírni. Mindegy, ezt most hagyjuk is, nem is foglalkozok vele, menjünk vele tovább. Van még itt egy másik, még azt megnézzük, és akkor utána megyünk a story missionre. Látjátok, itt bent van elvileg még egy maszk. Ott. Szeretnénk. Ahogyan bejutni. Ez nem tudom mi volt. Ez mit csinál? Miért bántja? Miért bántja? Hát ez így elég egyszerű. You know, when I was a boy, I used to come here with my old man. When it was a great hall for members only. What's all we called it. Should have seen it. Oh, it was grand. Books and art everywhere. Great paintings on the walls, portraits, landscapes. There was even one of my ancestors in one of them. My old man told me, Lord, it was a sight to see. Like a museum. Precious objects in glass boxes and all. Na, oda feldobjuk robot Now I'm Robit. back here again. Old man's dead. What's all in the Legalábbis dump? megpróbáljuk. No, Az a I'm baj, a nem fogunk tudni olyan nagyot dobni. squatter. Hát hogy csak próbáljuk már meg, ha hajlandó lenne a karakterünk. Nincs ez ide lent? Ah. Az ott van bent. Robi, menjél csak érte. Ó, de jó. Na, még egy maszk. Még egy arany maszkocska. Robit nem hagyjuk itt, mert ő baszó. Na. Szóval menjünk a story missionre, az pedig ez. Ugye most ezekkel haladunk. Majd utána csináljuk őt is. De most előbb már megcsináljuk ezt.
Jó, azt nézem, hogy hát neki még elég sok idő, mire visszatölt. Őt ugye elkapták, úgyhogy vele nem nagyon tudunk mit csinálni. Ő meghalt. Igen. Hát úgy nem nagyon van olyan ügynök, akit azt mondanám, hogy ő emberke, akit még bevennék. Ezeket meg már mindet megöldökültük. Úgyhogy megyünk is szépen a story missionre. Nem. Nem. Nem keresünk egy gépjárművet. Nem a rendőrökét. Nincs kedvem úgy kezdeni megint a gémet, hogy követnek, meg üldöznek, meg ilyenek. Nincs itt egy hajó véletlenül? Persze, hogy nincs. Szeret a játék. Nem akar itt hagyni nekem egy hajót, te meg lefotózkodjál már. Hát, a semminél jobb. Na, ingyen szerzünk valami értelmesebbet. Hoppá, meg is van. Meg is van a kicsike. Azt a gyors autót nem szedjük föl, mert ott miért nem mehetünk át? Ups. Na jó, ez a kis gép. Nagyon jó. Ups. Jól eldobott minket a patka, semmi pánik. Megyünk tovább. Ez se rossz. Sőt, igen, csak jól megy a kicsike. Azért mindjárt ott is vagyunk. Ez így jó, ez így nagyon jó. Ez így nagyon jó. Jézusom. Kitapos. Olyan sebességgel megyünk, hogy még a karakterük is megszólalt. Mi a szar csinál ezt a hülye állat. A játék valamiért körbe akart vinni minket. Kéne nekem. Ő. Na gyere csak ide. Nézzünk szét egy kicsit. Ha még ilyen sokat kell menjünk, akkor ez így nem lesz jó. Ki fogunk menni a hatótávból, az a baj. Jó, hát akkor vissza a karakterre. Nem az a baj, kimentünk volna a hatótávolságból, így nincs értelme. Túl messze van még. Most csak az kell. Megtaláljuk, hogy hol jutunk be. Valamilyen bejárat kellene nekünk. Csened? This has got no to have, dipshit. Not my concern. Stand back, do not interfere. Get back. Wow, I can't believe my luck's sake. Na, pusolsz el? Bocsánat, csak ezt meg kell érjem gyorsan. Na, szóval.
Mi bajod van? Oké. És jöjjünk rá, hogy tudunk itt bejutni. Ez így egyenlőre elég gázos. Csak a tetőről fogunk tudni bejutni. Elég gyanús. Várjatok csak. Oké. Ez az. Hogy érezze a törődés majd a fiú. Ha. What? Most miért akarsz engem bántani? Twat waffle. Jó, anyád! Na. Rohadjál meg. Edd el a fegyvert. Menjünk el a karakterünkkel valahova. Most miért akar bántani? Nem csináltunk semmit. Tudtommal. Az a drón az jó lenne, ha nem venne észre minket. Itt nem túl jó hely. Right, I'm putting a stop to this. Units fall back. Over. Keresünk valahol. Itt be tudunk jutni. Ez az. Na, ez volt itt a lényeg. Eddig jó. Aha, és ennyi? Ja. Jó. Nagyon jó. Van még ilyen csapda? Hát mindet beaktiválom, hogy... Gyorsan. Oké. Hát akkor... Nem szeretek finomkodni, tudjátok. Az nem az én stílusom. Kapta. Jó, itt valahol még lennie kell egy drónnak. Hé, ne engem lőjél. Hol a többi? Semmi baj, most már nem lesz gond. Keressük, hogy van-e még valahol. Látok itt egyelőre mást. Á, de... Halljál el! Köszi! Ezt megpróbálom ide valahova levinni. 4. Nem is baj. Ez nekünk csak jó, hogy most ők így kinyírták. Reméljük, nem jön másik. Oké. Kis lőszer. Hoppá, rossz gomb. Kell még itt nekünk valami? Aha.
Hívjuk Robot Robit. Igen. Új, majdnem beleszaladtam úgy, hogy van. Mindjárt. Elvileg volt egy másik, ja igen, volt a másik oldalt is egy bejárata. Megnézzük, hogy ott elvileg nem maradt kikapcsolva. Persze, hogy nem maradt. Gyere, megoldjuk. Így. Így. Még jó, hogy szétnéztünk az előbb. Van itt egy ládika, ezt kinyitjuk. Igen. Ó, kaptunk egy kis mi újságot. Igen. Jó, mert mind a két oldalt kikapcsolta. Azt ott benyomjuk. Szét csak szét. Nem látom Nem látom a kikapcsoló gombot. Majd mindjárt rákeresünk. Lehet, hogy csak nekünk. Ide kell eljutni. Jó. Oké. Csak nehogy már ne menjek már rossz irányba. Csak azt kell kideríteni, hogy arra hogy tudunk eljutni. Imádom. Imádom a csávót komolyan. A bambaságért fizetni lehetne. Ő nagyon jó keresne. Ahogy? Most vele, azaz. Szóval. Gyere ide! Nekünk pedig oda be kell jutnunk valahogy. Megpróbálunk vele. Nagyon jó. Kicsit ferdén áll rajta, de... melegen ajánlom neki, hogy ne merjen esni. Na, és vajon hol tudunk itt bejutni? Innen? Hát nem úgy néz ki. Mint bármilyen bejárat lenne itt. Várjunk, menjünk le. Érdekes. Ja igen, táblába felakadunk. Detected strange drone activity near your location. Over. Received. Moving in hostile direction. Confirmed suspect has a gun. Over. Lehet csörülni, eltenni a dolgokat. Unsighted of suspect. Over. Na jó, és akkor hol jutunk be? Hát, ha nem sérült meg annyira. Search units disengage. This search is pointless. Jó. Jaj. Pedig valahol be kell tudjunk jutni ebbe a nyomat épületbe. Jó, egy reflektor van rajta. Van rá mód, az biztos, csak meg kell találjuk.
Ja, hogy visszaszpónoltak, oké. Hát de, ez az. Jó, nem baj, nem baj, nem baj, nem baj. Közel voltunk. Na, korjál le szépen, azaz. Valahol itt be kell tudjunk jutni. Ajaj. Jaj, ez egy sok drón, ez király. Nem tudunk valahova? Nem létezik. Valamilyen bejáratnak csak kell lennie, nem? Hú, ez a mini drón, ez úgy megy, mint az állat. Érdekes. Ezt gyorsan szétlőjük. Hogy a fenébe jutunk oda be? Egyik ajtón se enged be minket. Ez felettébb érdekes. Nincs valami... Nincs egy olyan iroda sem, meg semmi, ahova be tudunk esetleg menni. Egy kulcsér vagy bármiért. Itt csak pénzt tudtunk kiszedni. De biztos, hogy erre kell menjünk. Az már ugye kiderült. Az a kérdés, hogy itt merre. Nem mutat semmilyen. Nem. Ajajaj. Ez így izgalmas lesz. Valamilyen bejáratnak viszont biztos, hogy lennie kell, mert akkor nem engedne ide föl. Nem létezik. Nem. Semmi baj, ennyit túlélsz. Nézzük meg innen a... minek felől. Ez mind zárva. Ezt nem értem. Hogy a retekbe jutunk ide be? A daruval kellene valamit operáljunk.
létezne. Ebből a stukkert. Nem lehetetlen, mert volt már rá példa. A darut tudtuk használni. De most nem úgy néz ki. De, van itt egy kis... Hoppá. Jó fele megyünk. Mindjárt megnézzük, hogy mit tudunk vele kezdeni. De az a baj, hogy szerintem ezzel konkrétan csak annyit fogunk tudni csinálni, hogy... Oké, hát belemászunk. Megnézzük, hogy mi a teendő. Na, ez az. Látjátok, itt is ennyi a dolog, hogy ide beenged, de hát most ezzel mi nem sok mindent érünk. Tehát nekünk arra kellene menni, és arra nem enged egyáltalán. Csúcsul baba. Folyamatosan visszaszpónolnak, amivel még úgy annyira nem is lenne gondom. Várjál csak. Gyere csak ide. Ouch. Oké. Oké. Hey, azért állítsál már magadon. Ezt nem értem. Valahol itt be lehet... Tényleg nem értem, srácok. Hogy a jó égbe jutunk be oda? Szerintem oda még kellene nekünk valami. Tehát nem igaz, hogy nem enged be egyik ajtón sem. Tetőn nem tudunk bemenni. Lentről megint nem tudunk bemenni. Tehát ezt itt fentről kéne megoldanunk. De... Még van egy ötletem. Hát ha ez megoldás lehet. Aha. Hogy itt, és látjátok? Ott van egy másik híd. Úgyhogy ott hát ha le tudunk menni, és akkor onnan visszafele. Még ez az ötletem van. Ez működhet. Remélem. Úgy néz ki, hogy ez így működni fog. Aha. Itt be tudunk elvileg jutni? Na hát erre külön kíváncsi leszek. Nem, mert ez csak egy nyomvat fast travel point, látjátok? Ide mi nem tudunk bemenni. Nem. Ez így kurva érdekes, hogy akkor hol az édesanyjába tudunk bejutni.
Na, tedd már el a fegyvert, baszki. Kristen Code 7 Control. I am stuck. Ajajaj, ez érdekes lesz, hogy ide hogy jutunk. Na, menjél szépen. Ez fölöttébb érdekes. Hogy jutunk ide be? Egy pillanat. Egy pillanat, srácok. Mozog már. Oké. Oké, vissza. Jó. Szóval. Hogy a fenébe jutunk be oda? Itt sincs bejárat, semmi. Ez nagyon érdekes, hogy ezt itt így hogy akarják kivitelezni. Hát valahogy be lehet jutni, de a tetőről ugye nem tudunk. Onnan nem. Itt sincs bejáratunk. Oda megy már. Hát még megnézhetjük itt, de... Az előbb, mikor itt elmentünk a drónnal, akkor én itt sem láttam semmit. Ó, hogy csesződj meg. Hogy csesződj meg. Aj, basszus. Én meg végig azt hittem, hogy be kell jutnunk a házba. Jaj, beszéljünk már vele. Szia. Mondj valamit. Úristen, de bamba voltam. Bocsánat, elnézést. Shit, you guys took your sweet ass time. Never been so bored in my entire life. Excuse me? Fucking excellent. Splendid. As soon as they return, I'll be sure to issue them a pair of fresh underpants. Now, let's get someone over to Trafalgar Square. Agreed. Time to end this. Oké. Hol vagy? Ide tudunk fast travelozni. Az már egy pozitívum. Emma Child for you. Good. I can see you. Let's go over the plan. The Canadians loaned me an office across the square, so I can keep an eye on you. God bless the Commonwealth. So, here's what's going to happen. There are 4 snipers covering the angles. Here, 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 and here. Your job is to locate Malik. And when you're sure it's him, scratch your eyebrow. That confirms the target. Then count to 2 and duck. Yeah, and then you put a bullet in me too. Is that how this goes? I've seen what you people are capable of when you're pissed off. If you don't fuck with me, I won't fuck with you. How does that sound? Azt Agreed. mondjuk, hogy jó. Érdekes. Érdekes. Na menjünk. Várjuk a dolgokat. Na. Ideje volt már. Fire team leader, report. No sign of Malik, Mum. Nice clear shot on this dead sick prick, though. Don't tempt me. Fuck. Where the hell is he? Oh. I don't like this. I really don't. I don't like it either. Shit. I don't have a filament terminal in here. I'll have to request one. Bear with me. This will take a while. Bagley, could use some help. Oh, if only every person in London was required to wear a piece of high-tech surveillance equipment. Start hacking optics, and I'll see if any of them caught sight of Malik. Copy that. Looks like your latest victim was wearing a body cam. I'll scan its hard ez drive menni and fog. see if it got a look at Malik. Kinyírni ki tudunk bárkit. Magunkat is néha.
Hol vannak még? Aha. Ott bent. That's him by the litter bin. He's either leaving a dead drop or trying to eat out on the cheap. What is going on? Kapta. Fuck. Malik may be doing his laundry. It's a technique for losing a surveillance team. If so, that dead drop has a second meeting location in it. Is our cover blown? I don't think so. He'd vanish if he thought there was a real threat. I'll put the shooters on standby while we readjust. Not seeing any relevant video or photographs. Keep looking. I see the vehicle. I'll try to defuse it without setting the bloody thing off. Searching data exhaust. Nothing. Try someone else. Meg lesz. Na? Ott is van. What the fuck is going on? Did you really think I could be outsmarted by Nigel bloody Cass? He recorded that meeting because I wanted him to. It got to Emma Child because I wanted it to. And now law enforcement has full profiles on all of you. If you want to live, get on the ground and put your hands on your head. I think you've mistaken me for a coward. No, you misunderstand. I meant so the shrapnel doesn't hit you. Baszki. Damn it. Ez egy csapda volt. Picsába. Move your ass. Get out of there. Child was in the embassy. Shit! She's done for. Save yourself. Gyerünk, gyerünk. Jó, semmi baj. Kellene az egyik drón, de nagyon. Jó, még valaki? Fuck's sake! Dare I say that one really blew up in our faces? Not the time, Bagley. Mark my words. We'll hear from these terrorists again. Mindjárt kiiktatjuk. Bad news, DedSec. Kapta. I heard from my informant that our favorite bomber in Brentwood is back, and she's loaded another vehicle with Még valaki? explosives. Fucking hell. Akárki. Hopefully the vehicle can provide some clue to Elmogatom her a whereabouts. Anyway, I'm zöld loading the öklést. coordinates now. Good luck. Jó. Tűnjünk innen. Ajaj, gyorsan tűnjünk innen. Gyerünk, gyerünk, fuss! Fuss, ez az. Ross, I'm wanted all of a sudden. I didn't do anything to deserve it. Same thing here. It seems Malik wasn't bluffing. Your faces are all over the news, and not in a cool way. Damn it. Bagley, rally everyone to the safe house. We need to debrief. Egy pillanat. Hehe, kiakom föl. Mindent is megoldunk, srácok, mindent is. Got a potential recruit for you. I'll mark them on your map. Igen. Hol megyünk? Hát akkor mehetünk ide. Na. Nem kijelölni akartam. Így. Csesződj meg. Nagyon jó. Oké.
Nem vele beszélünk. Na mondjátok, mi a helyzet. This is a message for DedSec. I believe Richard Malik is about to murder me in some gruesome way. If you see Malik, tell him. Canada House was destroyed by a series of explosions, and an individual known to be part of the DedSec organization was seen on CCTV attempting to flee the area. SIRS new Director of Counterterrorism Richard Malik issued the following statement. I call upon my counterparts around the world to treat the DedSec threat with all due vigilance. Igen, várható volt, hogy minket fog vádolni miatta. What are they resisting? They are an international terrorist militia. And along with my counterparts in the Five Eyes nations, I am building and You get the idea. You're fucked. They're gunning for us out there. We have to deal. Yes, I wouldn't recommend that. All scenarios show DedSec's odds of survival approaching 0 before he can be found. Malik probably worked out the same thing. A few of us thought about that. Bagley, bring it up. Done. The working theory is this. Blowing up a government building like Canada House would require bribes, an infiltration team, materiel, and so on. Doing it without leaving a paper trail would be impossible. Some of you nicknamed this paper trail the Malik dossier. We're going to break into SRS headquarters, steal it, and prove Malik was behind the bombing. If we're lucky, we might even find some details on Zero Day. Your missions list has been updated. Jó, jó. Hey, one more thing. I know Malik's currently our best. Egy pillanat. Csinált program. Helyes. Jaj. Jaj. Vissza. Na. Oké. Na, ez itt izgalmas lesz, az biztos. On the contrary, I think what Malik knows about Zero Day and the bombings outweighs the well-being of any individual operative. Malik ought to be taken alive and interrogated. I'm not gonna let my blood boil over this situation. Stop this right now! In breaking news, a large explosion has occurred at the Canadian High Commission in Trafalgar Square. SIRS has issued a statement that the terrorist organization DedSec is active once again after months of relative silence. If you suspect anyone of being a member of DedSec, report them to SIRS immediately using your CSAY app. Jó. Hát kellene valami gyors járgány. SIRS Counter-Terror Director Malik personally oversaw an investigation that uncovered the true identities of every operative in DedSec's London cell. Jó, ez nekünk most. Ez bőven jó. Na gyerünk. Hoppá. Gyerünk, gyerünk. Hát egy kis szembeforgalom. Nem számít. Public approval of SIRS shot up today following Counter-Terror Director Malik's statement that the Five Eyes nations will execute a coordinated global response to the DedSec threat. Mr. Malik, what is the service doing to protect the people of Britain right now? Well, we're aiming a little higher than just Britain. Soon we can know if anyone in any CTOS-using country in the world so much as utters the word DedSec. Thank you. SIRS advises citizens that positive discussions of the DedSec terrorist organization or their actions may result in investigation. Igen, itt még egyelőre nem piros a zónája. I'm here. What's our target?
We're here to find some documents we're calling the Malik dossier. Basically, it's the paper trail that proves Malik was behind the Canada House bombings. Problem is, these documents won't be on one computer. They'll be on dozens, scattered across the country. What are we supposed to do? Well, that's the million-dollar question, isn't it? Let's have Malik take it. Surge uses a supercomputer called Filament to process information drawn from the CTOS network. It's like Noodle, if you could use it to search every document on every civilian, government or commercial device everywhere in the United Kingdom, instantly. Wow, look at you. Break in and connect Bagley to a Filament administrative terminal. He'll do the rest. As usual. Did you hear that, you John Crow? Gyere, gyere. Selfish idiot. Igen, magasabban vagyunk, így a fizika annyira nem... Baszd meg! All units, proceed to alarm location. Have a look. Na jó, meguntalak. Drone, perform a search. Jobb is. Is mindjárt kikapcsol. Basszus, ez megint egy ilyen... És az a baj, hogy ezeket max kilőni sem tudjuk. Ez a baj. Nem tudunk itt? Ó, de, ez az. Nagyon jó. Ojjaj. Na, itt fog kezdődni a probléma. Jó, egy kapta. Oh, van kint egy drón is. Az nekünk nagyon-nagyon nem jókor jött. Nagyon-nagyon nem. In order to access the Filament admin terminal from your optic interface, you'll have to align the SIRS satellite network with my packet stream from Bloom Tower. Nem jó, ezzel nem látunk rá. Ezzel nem tudunk ránézni. Ezzel sem. Ez az, ez kell nekem? Na nézzük. Hol a hiba? Menjél vissza oda. Igen. Őket nem engedi meghekkelni, ez elég nagy probléma számunkra most. De... Nézzünk. Aha. De baj, nem látok rá. Tudjátok mit? Szerzünk egy drónt. Innen kimegyünk. Ügyes fiú. Hát, így is. Így is lehet. Na szóval. Kimegyünk és szerzek egy drónt. Ez az. Gyere csak ide. Nézzük meg, hol a probléma. Egy. Nagyon jó. Itt valahol nem kap áramot a drága. Mindjárt megoldódik. Megkeressük a... Itt van néha hiba oka. Azaz. Ez az. Még egyszer. Aha, meg is van.
Hacky Well zone. done. Now I should be able to stream myself into SIRS's nasty little snoop computer. Head to the basement and hack the filament admin terminal. There's an intruder in the building security systems. Sorry, channel is being hacked. I've taken control of building security. But I'd prefer to end this bloodlessly, if you're willing to listen to reason. Don't fucking listen. Zero Day took over Parliament security right before the bombings. This is their MO. Sokan vannak What are bent, you úgyhogy... talking about? I want DedSec gone, but no one else needs to die. You've proven yourselves very skilled, and I could put those skills to use. Ezeket ilyen Join me. nagyon You durván can fogjuk still make kivégezni. something of your lives. You really expect us to join you, sick fucks? Zero Day? No, I mean sirs. You've practically been working for me anyway. And besides, we have a lot in common. We both use violence and manipulation to shape London into something better. The only difference is I know what I want it to be. Strong, stable, unified, safe. This is what I value. What about you? You're such a fucking hypocrite, you don't even know it. Így is lehet. Fine. If we can't convince each other, then I suppose killing Meg will is have van. to do. Még valaki volt rajtunk. Spread out. We need to find them. Drone, engage search and alert protocol. Na. Meg is van. Jó lesz, így jó lesz. Új. Na ez egy izgalmas küldetés lesz. That central server is Filament's admin terminal. Még jó, hogy Connect me to it belejöttünk. to gain access. Itt lesz lövöldözés keményen. Megpróbálja megvédeni a szervert. Well, shit, we've been locked out. Oh, and it seems Malik deployed the microwave drones. Say again. Microwave drones, one of Filament's novel intrusion countermeasures. They use little microwave cannons to selectively destroy compromised hardware, sort of like chemotherapy for computers. The server room automatically seals itself while they're deployed. Hey. Suggestions? Try hijacking one of the microwave drones and use it to shoot the other ones down. Azokat kell kiiktassuk onnan. De előbb kezdjük a... These doors are sealed until you take out the microwave drones. Kezdjünk egy... Bele. Kapta. Tölts vissza. Nagyon jó. Még egy van, ami nálam van, de őt ráhasználjuk erre. Lőd le, lőd le. Ne legyél bamba, lőd le. Ennél közelebb már nem megyek. Komolyan. Hát ő bamba volt. Gyorsan. Drones down, server room unlocked. And buggery fuck, Malik has locked me out. He must have a hard line to the server. Suggestions? A full power cycle will reset his connection and give us enough time to complete the intrusion. But Filament uses 3 quantum processors with independent power. We'll have to reboot each individually. Unplug it and plug it back in. Copy that. Close enough. Oké. Menj gyorsan, gyorsan, gyorsan. Tedd el a fegyvert. Aktiváljuk be a 3 szervert. 1. Tedd el azt a rohadt fegyvert.
Ez az. Csináld már. 2. Gyerünk. Hopp. Ez az. Aztán meg kell védjük a szervert, míg Begley elintézi a dolgát. Ez az. És megvan elvileg. Jó. Most már védenünk kell a 3 szervert, amíg feltölti magát. A fasz! Can you do something about this drone? It can't seem to take a fucking hit. Aha. Érdekes lesz. Fuck off, you stupid drone. This isn't a picnic and Köcsög I'm gonna drónok. eat jam. Could you shoot this drone down? I'd ask it politely to go away, but I'm afraid I don't speak dipshit. Várjál csak. Megvédjük így. Drone is on. Would you look at this? A chain of custody documents for 40 kilos of Semtex. It ricochets through a dozen shell companies, but ultimately ends up registered to an address in Southall. And would you guess who lived across the street from it for 30 years? Victoria and Imran Malik, parents to one Richard. That doesn't prove a thing. Well, this one is heartwarming and incriminating. It seems that the areas of Canada House immediately around the bomb were evacuated in an unscheduled drill. I have an email chain here between the facilities director and an anonymous SIRS account. Nothing that didn't make the news. You think it's incriminating that I tried to minimize the loss of life? Come on, that's so spinnable, I'm motion sick. Ahogy. This microwave drone has been hanging around so long I've given her a name. I'd like you to meet Ada. Would you mind killing her? Elég sok kuló kell lesz ehhez. Főleg így. Gyorsan. Gyerünk már, add ide. Bugger off, you clinging little bastard. No, I am not your new daddy. This microwave drone is starting to be a real problem over here. Look at this. It's an unredacted mission report for 2 SRS agents instructed to plant explosives as part of a training exercise. And it's signed and dated by the Home Secretary himself. Seems it's a bad day to be the secretary. Ay. Exciting! Did you know that the head of security for Canada House had a daughter stuck in a Cairo jail? And that she was pardoned the week before the explosion? Why, he would certainly owe a very, very big favor to the SRS officer who pressured the Egyptians, wouldn't he? I suppose he would. Miről érünk visszatört pont a skulónk. 2. 66%, 67, nagyon jó. Having the microwave drones destroy compromised hardware. Now he's got them targeting you. The effect will be about the same, though. What do we have here? Straight from your own laptop, Malik. Case files on all these little side ops you've been running. Honestly, you might as well have titled this Evil Bomb Conspiracy, Doc. That's enough. You can't do this. You mustn't do this. I won't Nem allow tetszik it. neki a dolog. Mindjárt megvan. Independent power has been rebooted. Return to the central core to complete the cycle. Nice work, Bagley. Now let's get this scheming little rat. Egyiket sem hagyjuk életben. Na menjünk. Indítsuk újra a rendszert. Tedd el a fegyvert. Majd lőszerrel visszajövünk, ha szükséges, de elvileg már most nem kell lesz. Megvan! Szasz! Miénk a cucc! Haha! I'm fully integrated with Filament, and it seems Malik didn't quite have time to cover his tracks. I believe I can trace his position. Do it. All right, let's find you. Too old, too young, too ugly.
Too female. Ah, there he is. Hello, Malik. You've been disconnected. Hoppá. Is it Megvan, just me, Malik. or does he look constipated? Right. Wouldn't be a briefcase wanker without his briefcase. Oh, look. Seems someone's locked the door on him. Don't worry, there's no way that's going to... Oh, no, it worked. Oi, what the hell, mate? Well, that's a wrinkle, isn't it? Is he seriously going to try to get away in a Sietésre car? fogja a figurát, nem? A car connected to the city-spanning network of automated surveillance devices. Figyeljétek, Bagley. That I control. Király lesz. Auto drive now enabled. Fuck! Hello again. You know, for all your scheming, you don't exactly think quickly under pressure. Egy picit mérges a fiú. Nem nagyon, csak egy picit. Better report this malfunction. What now? I sent the Malik dossier to every media outlet from the GBB to the Aberystwyth Sheep Farmers Gazette. It may take some time to sort through, but it ought to clear DedSec's name. At least for this particular thing. And Malik? Made the mistake of getting into a self-driving car that owed me a favor. It's taking him to a secure location. Can someone explain why we aren't having that car drive straight into the river? Believe me, I'd love to. But he might be part of Zero Day. I just don't know how this all fits together. But we need to find out. You hear that, Malik? You're going to help us for real this time. Bloody hell, you insane robot! Slow down! Nagyon nem örül neki a fiú. Valjunk. Térkép, mutassad a dolgokat. Mission complete. Mindjárt mutatja, hova kell menjünk. Well, I did it. I actually did it. You wouldn't have been recruited if DedSec thought you'd be killed that easily. I see. I suppose that's a compliment. Oh, don't listen to him. Max can come across a bit rude sometimes, but he's really sweet. Well done. Malik has been secured at the safe house. All right. Well, now that we have him, we should talk to him. Find out what he knows about Zero Day. Just don't get too close to him, all right? As long as he's alive, he's a threat. Menjünk is. Megyünk is. Na, beszélgessünk el ezzel a kis köcsöggel. We already know you bombed the embassy, Malik. And you were involved in the earlier bombings too. Now's your chance to confess. The earlier bombings? What are you... Oh, God, I've been captured by morons. I didn't do those bombings. I tried to stop those bombings. I am a patriot, and they called me a crank. Even Emma. But that's when I knew that intelligence wasn't enough. To save the Empire, I would need power, and fast. But you already knew about Zero Day. I'm a spy. So yes, I knew a few details about the biggest terrorist attack in recent memory. Truth to tell, I really did think Zero Day was you. That's just Occam's razor. But if you insist on a conspiracy, Albion stood the most to gain. Have you really not thought of this? Listen to me, Malik. The truth will come out, and you will stay in here to rot. Oh, I doubt I'll be here long. These walls will fall along with all of you soon enough. This radical cooperative you've created is doomed to fail, like they all are. I've seen it a dozen times in a dozen places. You will tear yourselves apart. You won't even need Zero Day or Albion or whoever. A single unified ideology, a single strong leader. These have been the characteristics of power for all of human history. Democracy and pluralism were anomalies, blips on the timeline. That's what you are. DedSec, a footnote in the history of the Empire. But now the page is turning, and you are not ready for what happens next.
Na, itt is vagyok. Te megjöttem. Oké. Telefonálunk egyet. Oké. Hát már vele beszéltünk, most miért ide? Jaj, jó van, nem jó helyre. Nem jó fele figyeltem. Töltsük fel a cuccokat. What's good, Chief? I'm sorry for not being there IRL, but there's no way I'm coming out of my hidey hole. But I'll keep an encrypted connection open to your safe house. I was having a chat with your mate, Richard Malik. Just a former SIRS agent and a former Albion drone talking shop. Anyway, he pointed me to this audio recording. You should give it a listen. Could be something big. Let's hear it. And when you got a moment, give Malik a smack across the chops for me, will you? Okay. What the hell do you mean there's no open investigation? Are you the police or not? We are. And I mean it exactly the way it sounds. My friend was a journalist. She was working on a story about SIRS kidnapping people off the street, and then she goes missing. You don't find that the slightest bit suspicious? Look, the decision not to investigate happened way over my pay grade. Do you understand? Way over. You're fucking in on it. Jesus Christ! I'm hanging up. And I'm recording this. The journalist mentioned in that call seems to have run afoul of SIRS. And seeing as they've taken 1984 letters a dire warning and more as an instruction book, she may be in trouble. She needs our assistance. True. Let's get this over with. I've marked her last known location on your map. You should hurry, though. It was dated recently enough that SIRS might not have caught up with her yet. Kaptunk egy malacos maszkot. Nem ezt akarom folytatni. Ezzel megyünk tovább a main missionnál. Amihez. Érdekes lesz. Igen. Szélgetőni. Jó. Van már itt egy pár. Igen. Micsoda? Igen. Jó. Oké. Kire? Menjünk szépen oda. I've been monitoring the drone network. Mary... Imádom, amikor beszéd közben fogja magát a játék, az így betölt. Ez komoly nagyon. Free country, yeah. It's the way to get out of control. Hey, look, they're talking about our friend Malik on the GBB. I want to see it. Other documents in the Malik dossier, which were released by the organization known as DedSec. Officially, SIRS disputes the veracity of the documents, though sources within the organization claim that Richard Malik himself has fled the country following what one described as an unprecedented and humiliating data breach. As more of the dossier is independently verified, counter-terror experts speculate that the bombings earlier this year may have also been misattributed to DedSec.
Jó, hát olyan messzire kell menjünk, hogy az nincs értelme kocsiba szállja. Meg is van. Well, that was simple, even for you. Give me a moment to decipher the security codes. So, Bagley, what do you have? Mary Kelly is holding her sale at Hackney Baths. Opened in 1904, it was, as the name implies, a public sanitation facility. In today's more enlightened modern times, it's a slave trading market. She mentioned foreign investors, so this is big. It means associates, clients, employees, anyone remotely involved in her organization. We're taking Mary Kelly down from within. Inspector Lau wants to take her case against Mary Kelly to a contact in the Attorney General's office, which means gathering as much data as we can to make sure it has the leverage needed for them to prosecute. The microchips are a huge part of this equation that we know almost nothing about. We need something tangible about these things. See if you can find anything. Blueprints, receipts, samples. So, the plan is simple. Crash the Kelly's soiree, find out as much as you can, and, minor detail, try not to get killed. They fucked up last time, so they might be expecting you. At least be ready for them to fuck off again. Just remain within range of the vehicle and leave the defusing to me. Right, thanks. Can't be too careful at the baths, team. Mary can kill all her captives with the push of a button. If we try to free them now, they're good as dead. She doesn't know we're on to her yet. De nem tudom utolérni, ez gyenge ide a robogó. Az igen. Add csak ide azt a kocsit. Add ide. Gázt. Gyerünk. El az útból, nem érek rá. Most szóltam. Jó messze jár. Basszus. De utálom az ilyet. Az a baj, hogy ennél feltűnőben nem is tudnám követni. De tényleg. És nem? Na. Azt hittem, mert sose kezdi el. Gyerünk. Meg lesz. Ezzel utol tudjuk érni. Bomb defused. What a relief. Now we can target Grimwood. What intel do we have, Bagley? Would you believe that Enid's entire schedule was left on the vehicle's onboard computer? I guess syncing your playlist has drawbacks if you're on the lam. Előjük már ki, mert... Úristen. Hát ezt így fogjuk megoldani Fast Travel Point-tal, mert nagyon-nagyon messze van. És az a része a térképnek nincs felfedezve. És jobbnak látom, hogyha ezt nem így vágunk bele. Most csak megmutatom, hogy kell. Köszi. El az autód. Ez a nagy dög. Figyeljétek, hogy itt valami rossz tag. Lezúzunk mindent.
Mindent lezúzunk. Úristen, hogy megy. Nagyon durva. Vigyázat! Nino, Nino, hopp! Nem tudjuk itt levágni. Erről közelebb lehet. Hops! Igen, vannak olyan fák, amiket még egy kamionnal se lehet kidönteni. What now? Don't just blunder in. Hack the building's CTOS hub and see what to expect once you're inside. Not a bad idea. Na gyerünk. Meg is van. I have system access. Get all the names, places, dates, whatever information you can in there. We need to build this case. And find a way to free those people. I'll see what I can find. Aye, no one's here yet. Good thing, too. The champagne's late. And you know how these rich bastards like free plonk. Weaned up the teat with it. Yeah, products primed and ready for sale, no worries. Nah, she ain't coming. Not for this lot, at least, which is fine with me. She's the boss and all, but, exactly. Always on eggshells when she's around, you know. Bound to be bloody, too. De így nem fordul el a kamera. Yes, there's a sort of lowbrow chic thing happening. I'm enjoying myself, but I feel like I'll need a shower. That's for sure. Have you had a look at the interview trip? They're offering this life action. My employer had access to a pre-launch. Őt nem engedi, amit nem tudunk mit csinálni. Csávóval kellene, csak... Látjátok, ővele se. Megengedi distractionálni. Na. Az előbb is ezt nyomtam, de semmi baj. A rabszorba kereskedelem is megy. Straight. Right, that's good. Stand up now. And slowly turn around. I don't want to do this. Please. Get your fucking ass up. Fucking miserable. There's no way this bastard will sell. The buyers expect high quality stuff. All right then, get him downstairs. We'll update the catalogue and put his stats online. No, I'm sorry. I'll do what you say. Don't take me there, no! Shut the fuck up! Damn. What the fuck? Suppose we should check it out. Chances are good the basement will be locked. Chances are equally good that one of these knotheads left their access codes laying around somewhere. Thanks for the cellar key, knobhead. Okay. Fucking excellent. Jó. És most kinyírunk mindenkit a faszomba. Ilyen szef kereskedelmes kis gyökereket. Hogy rohadna el mind. Na gyere! Gyere te kis köcsög! Az összes köcsögöt kinyírjuk, srácok. Mindet. Ilyen rohadékoknak mind megérdemli. Szabítsuk ki a foglyokat. Így a rabszolgáknak szánt embereket. Cannot get over the animalistic filth happening around me.
Drink up, you evil swine. Your day of reckoning is coming. Keep your head. If we try anything before disabling the microchips, Mary Kelly is liable to purge her inventory. Cats. Kidneys. So this is the Golden Goose. A dark web marketplace for drugs, human trafficking, slaves, organs, weapons, the lot. We could take down the worst of the worst right here, right now. I suggest washing your hands after this. Well, here's something interesting. Miss Kelly, why is our explosive shipment delayed? You've received the crypto. Every penny, love. Must admit, I thought you were some trolls chatting shit in Mum's basement. And what do you think now? I think you're well funded. And my organisation could be implicated in something quite ghastly. I think the price just doubled. True to your reputation. But we can offer you something more valuable than money. What's that then? Power. We can make you the Queen of London. Queen, eh? A queen is sovereign, autonomous. Unchecked. Release our shipment, and London will be yours to rule. Oh, I know a good deal when I hear one. Fireworks are on their way. Careful you don't burn yourselves now. Ah, this is the nail in her coffin. Mary Kelly supplied the explosives for the bombings. Add that to the slaves and the organ market, she is done. That's an interesting turn of events. So Mary isn't Zero Day, but she's involved. I have to admit, Zero Day's plan to cover their tracks was clever, and it worked. Even I didn't suspect this, and I suspect a lot of things. Let's not lose sight of what we're doing here. We need everything on the Golden Goose for Caitlin's case. Bagley, were you able to recover any data? This is a simple market site. I've recovered inventory lists, but not much that will help Inspector Lau's case. Bagley, we need to find the website servers. We can siphon the information, kill your knees, and shut this down before it fully goes online. I'd love to, but the servers are rudely jumping all over the world. They're probably using a shuffle protocol and some kind of mixnet. I can work it out, obviously, but it will take me a few days. The host upstairs seems to be running the show. Let's see what he knows about the servers. Hát, ez fasza. Yo, cover me, I'm on the hunt. Mindet kinyírom a picsába. Megmondtam. Egyiket se hagyjuk életbe. Megdöglik mindegyik. Jó, egy kicsit várunk. Kicsit hillelődjünk. Itt tárcsere. Megvolt. Kapta. Kapta. See how you like this? Fair shots here. Ah! I'm hit. Ah!
Na? Menjünk föl. Watch your backs. Bad guys around here somewhere. Kapta. Nagyon kapta. Öltsük le tőle. A rohadék. Good instincts. I've got coordinates for the Golden Goose servers, and as a bonus, the microchip control relay. Both are at Neogate. Wow, look at you. Nem tudok már, mert elvileg lenni kell tech pointnak. Van is. Van itt valami. Oké. Na. Ez is megvan. DedSec, we need that server data. Once we have it, I'll take it to the Attorney General's office. Mary Kelly is going down for all of this. We will shut down those servers along with the microchip relay. Everyone who's been implanted needs to be freed. Next stop, Neogate. It seems Mary hid the Golden Goose service in the heart of a cybersecurity software company. I don't condone her actions, but I must applaud the methods. Chaos a köbön. Bocsánat. Well, I've survived a lot worse. Deep breath. Na nézzük. Igen. És van ott egy fast travel point, nagyon jó. Na, így azért könnyebb. Told you to stay fucking still. Got a potential recruit for you. I'll mark them on your map. Mhm. I'm here. Neogate hasn't been around for long, but they're leading the antivirus market. I bet the Kellys have something to do with this growing success. Regardless, we're about to destroy all of it. Listen, I want that as bad as you do. But let's gather all the evidence we can before blowing it up. This is what we've been chasing after this whole time. I suggest hacking the camera network to see what's what. Nem? Jó. Megnézzük akkor a másik irányból. Parkoló felől. Vele nem foglalkozunk. Velük már annál inkább. Ez csúnya volt. Mondjuk bejött, de akkor is csúnya volt. Finomkodjunk. Finomkodjon a tököm. Where you think you're going? What the fuck? We're getting shot at here.
meg! Egy kis köcsög. Rám küldik a robbanó pókikcat. Hova megyünk? Oda megyünk. És megint küldi a pókicákat. A kis köcsög. Jó, egy kinyílt. Ennek... Oda. Jó. Menjél már, na. Eldugáljál itten. Oké. Először ezt. Aztán ezt. Nagyon jó. These feeds are from a sub-basement under the server room. Anyone up for some light entertainment? You see, it contains a chemical cocktail. Botulinum, conotoxin, succinylcholine. Well, why go into specifics if you wouldn't even understand? Let's just say it took a lot of trial and error to get the mix right. Wouldn't want it killing too quickly or contaminating the organs. Oh my god. This is where they implant the microchips. Test them. Bagley, capture all this footage. It's all going into my case file. Here's another. I'm glad to see they're trying to keep things sterile. Don't want to risk infection. One more. At issue are the strong convulsions triggered by the microchips, and concern over the possibility of damaging the valuable merchandise, the eyes being the most vulnerable. Initial findings indicate that the microcharge may be the problem. Although the damage to the lower stem is minimal, it is enough to trigger strong convulsions in approximately Enough, Bagley. I don't need to see any more of this. There's a special place in hell for all the people involved in this operation. You've got all the Golden Goose data along with this footage. Plus, you have her conspiring and the bombings. That must be enough to put Mary away. I hope so. Now, how about blowing that shit up and disabling those microchips? Excellent. Menjünk le. Csak itt fogunk tudni. Opened. Így van. Yes, yes, well done. Nagyon jó. Now, are you sure I can't just destroy these servers and call it a day? Jaj, de jó. Kamera. Nagyon jó. Ez a kamera kell? Ó, basszus. Kamerára mentem rá.
Igen. És most már jónak kell lennie. Nagyon jó. Oké. The microchips are no longer functioning. I think Kenny's golden goose is cooked. Bagley, your jokes are getting worse, not better. Just leave the area before the same thing happens to you, all right? Na, tűnjünk el innen. Jaj, de jó. Van ez is. Hoppá. Tedd el a fegyvert. Úgy. We have enough, DedSec. I'm going to my contact in the Attorney General's office right now. No time to waste. Mary Kelly is finally going down. Thanks. Don't let us down, Caitlin. Hold the fuck up. What do we do about all those people still with the Kellys? We're just gonna ditch them? Any second now, Mary Kelly is going to realize that her personal slaves are no longer slaves and more like potential witnesses. We should apprehend her before she turns them into definite corpses. Can't risk that happening. It might throw a spanner in Caitlin's plans. But we need to help those last few people she's threatening. The Kelly stronghold is at the Sandstone residence. I've marked it on your map. Másik oldalt van. Ezt mindenképp megszerezzük. Ez kellene most. Valahogy oda le lehet jutni. Aha. Nem tudom is, hogy ez hol van az attack point. Csak oda kifele. Hát vagy nem. Na mindegy, hagyjuk. Haló? Mozdulj már. I found a potential recruit for you. Drop in a pin on your map. Oké. Na, kapjuk el. És itt valami jó gépjármű. Hát jó, ez a valami. Szállj be! Hát nem éppen a sebességéről lesz híres szerintem az autó. De viszont erősnek erős. Jó nagy dög. Annyira nem is rossz, csak el kell indulni vele. Mary's possibly going on a rampage of cleaning house. She still has control over the microchips in her vicinity. We need to disable them from her security system if we don't want all the help to die. Acknowledged. Na, ez érdekes lesz. Look lively, people! Csúcsula baba. Hoppá. Ez az.
Csináljuk csúnyán, vagy csináljuk szépen? Én a szépen ezt annyira nem kultiválom. Csináljuk csúnyán. Oké. Oké. Ő is kapta. Jön rám a robot Robi. Levárjuk. Gyere Robi, gyere. Kiütötte a cuccost. Nem szeretem a finom megoldásokat. Az nem az én stílusom. Hoppa, ott is van valami, azt felszedjük. Engedját, köszi. Rendben van. Push. Beaktiváljuk az ilyen csapdákat, mert fejes kapott. Jó. Mehetünk is. Hoppá, nem ezt akartam. Ezt. Excellent. Megvan a titkos bejárat. Finished. Look at this. Come on, jump! Shit, what? Bring it on then! Peter! Nem tudjuk, hol van. Fucking hell. Right. Well, at least the chips are disabled. Mary has sealed herself in her office downstairs, but the mainframe will repower the elevator. Oh, and guards are on the lookout, so do try to survive. Fantastic. Lőszer, az sose járt. Na? Kapjuk el a ribit. Nem jó, jaj, másik oldal. A másik lifttel kell menni, jó van. Oké, semmi akadálya. You need to stay near the mainframe long enough so I can reactivate the lift to Mary's office. Bloody chips don't work. I'm in my office. Come exterminate the vermin. Az anyátokat? Peter's down. Get your useless asses down here and end these cockroaches.
Itt lesz gyilok, öcsém? Come over here! Do your fucking job! Fuck it! It's time to stop this for good! Kapja. Mindjárt megvan. Dad, the elevators are operational and you can access Mary's office now. And Inspector Lau is on channel. None too happy, I'm afraid. DedSec, what the hell are you doing over there? We had a deal. We do this my way. That's why we gathered all that proof. I have the paperwork we need. Is your paperwork going to stop her killing her slaves? The woman's a mad dog, Lau. We don't have time to fucking discuss this again. Get in there and stop her from doing anything drastic. I'm on my way. Hey. Ezt jól lecsesztem. Nem baj, visszahílelődünk. Menjünk a lifthez. Ne kapjuk el a nőcit. Megvédte magát. Come on then. I don't need no fucking microchip to gut you, filthy bastards! Oh. DedSec, is it? At least your timing's good. The Met's coming to take you in. Oh, I am counting on it, love. Everyone freeze! Back away from her. Mary Kelly, you're under arrest. Take me in, Inspector. I'll throw myself on the mercy of the bleeding court. But don't plan on me staying around very long. You lot! I gave you purpose when this city spit you out! We'll be seeing each other again very soon. Stop! You don't think she's gonna let you scum take her white whale? Lőtt fejbe. Who are you protecting? The system or the people? Promise us she won't go free. Úgyis megúszta. Lőd le. Lőd le. Go. I'll take care of this. Azt a kurva. Hát ezek kigyírják, öcsém. Na az már nem kell fel onnan, biztos. Az megkurcant. Well, DedSec, you got your wish. Ellinek is annyi? Mary won't be walking away from this or anything else. Sikeres. I wanted to do this the right way, but after everything I've seen, I guess I couldn't let her live. She had it coming, Lau. And it's all she deserved. For the lives she destroyed, for Angel. You did the right thing. In the end, this was her own doing. I'm just glad to see that justice was served. I don't know. That was some version of justice, but not mine. At least, I didn't think it was when we started all of this. Well, the Queen may be dead, but there are plenty of Clan Kelly peons willing to take up the mantle. You're right about that, Bagley. I will keep my ear to the ground. I hear about more Clan Kelly shenanigans, you'll be the first to know. You're good partners, DedSec. Let's keep it going. Mit kaptuk?
Kaptunk valami nagyon szépet. Team. Hol kell menjünk? Szerintem ővel ennyi volt a... Így van, már csak ők ketten vannak. Hát... Érdekes lesz. Érdekes. Mindegy, visszamegyünk a bázisra. Meg akarom nézni, mi az a maszk. Hogy az az, amit nagyon szerettem volna megszerezni. Albion chapter started. Nyer előbb. You'll like this. Got word from Hamish that Nigel Cass is planning to unveil some new nasty project at a press conference. And why would I like that? Albion's always got some sort of nasty plan going on. Because Hamish has convinced his Albion contact to talk to us. Apparently it took some doing since Radu's a squirrely sort. He's been especially agitated lately. But he has insider information we could use. The meetings at the Drowning Post. Wouldn't mind a drink while we plan out to give Nigel bloody Cass a black eye. Nagyon brutális. Ez volt az egyik, amit meg szerettem volna szerezni. Rajta és egy kicsit módosítunk a ruhával, mert... Miért ne? Ó, nem. Így inkább? Igen. Ezt a kabátot, ezt leveszik róla a picsába. Hoppá. Hoppá. Pólót azért adunk rá. Á, így francosabb. Ők már cipőt nem raktuk rá? Nem. Na. Így marad. Ez a maszk, ez nagyon jó. Ugye megvan most már a malac is. De a koponyás az a best. Hát már még egy missionben nem kezdünk bele, mert arra már nem lesz időnk. De én azt mondom, eredményes volt a mai stream. Még arra gondoltam, hogy esetleg felkutatunk egy-két maszkot így a stream végére. Ha találok még valahol. Mindjárt szétnézünk a térképen. Itt van is egy az Albion központban, persze. Hol máshol lenne? Szerintem már nem is nagyon lesz több. Nem látok többet. Még lehet ezen a részen esetleg. Vagy itt. Átmenjünk ide. Fedezzük fel a térképet. Én azt mondom, na most az erre a pár percre már nem állok bele másba. Hanem térkép felfedezéssel fogjuk tölteni az időt. Itt már jártunk. Mennyi van még, ami nincs felfedezve? Hát nem olyan sok minden. Azért mondanám azt, hogy már szerintem csak át fast travel pointozok, és akkor megnézzük, hogy hol tudunk még esetleg megnézzük a dolgokat. De már most nem indulok bele a küldetésbe, mert az igencsak hosszú az a main küldetés. A story mission ez hosszú. Úgyhogy amondója vagyok, hogy még azt az egy maszkot szerezzük meg. Ami... Nem itt volt. Hol volt? Itt. Nincs a közelben fast travel point, de miért nincs? Lehetne. Van. Jó. Na még az egy maszkot megszerezzük, jó srácok, és akkor annyi lesz. Mára szerintem. Nincs itt egy motor vagy valami. Most nem...
Na most úgy vagyok vele, hogy szerintem már nem kell ez több operátor nekünk. Szerintem már ezzel amennyi van, ezzel már kihúzzuk a gémet. Gyerünk, Mini! Hogy megy a kicsike? Mint állat. Megjöttem. Na nézzük. Fair pay. Milyen menő néz már ki így. Azzal a maszkkal, kec. Nagyon ott van a szeren. Oda kell lemenjünk, aha. Nem szúrtjuk. Ojjaj. Tudjátok mit? Csessze meg! Az bekapta a legyet. Prepare yourself, fucker! I need reinforcements to my location. Sooner you give up, the more I can help you. Ó, baszki. Azt csúnyán bekaptam. Megmondom őszintén, arra nem számítottam, hogy egy drónt is rám küld repülve, vagy robbanva. Right there. That's where they were. Nem kell bejönni, maradjatok ki nyugodtan. Kapta? Ez. Mondjuk igaz, hogy csak egy maszkért jöttünk, de kinyírjuk a félvárost érte. Hát, nem érte meg. De elkötünk egy rendelőautót. Danger. Vehicle in critical condition. Please exit immediately. Most komoly. Az mi a szart kapott? Azt a büdös. Hoppá, van bent egy tech point is. Oh my god. Foglalkozzunk azzal a tech point-tal, vagy ne foglalkozzunk? Tudja a fene. Spread out. Find the suspect. Ez még szerintem ide bent van, úgyhogy... Drone, perform a search. Ez itt van a csatornában. Van egy olyan senne gyanú. Vagy nem. Hol mutatta? Ott van. Ezt így megszerezzük. Bocsi. Vanished. Brilliant. Engedjük ki őket? Ki tudjuk őket engedni? Oda kell fölmenjünk.
Investigating disturbance. Target malfunctioning. Nyírjuk ki az összeset. Még valaki? Ja, hogy ez nem tud repülni. Miért nem tud repülni? Ez gáz. Hé, dróni. Gyere, engedjük ki őket gyorsan. Kapta egy kicsit, de semmi baj. Ja, de hogy őket nem tudjuk kiengedni, csak takedownolni. Hát akkor őket hagyjuk a francba. Na jó van. Mackot megszereztük. Lényeg megvan. Szállj be szépen. Menjünk valami csöndes helyre. Mondjuk. Így ide. Na jól van. Na. Már ennyi volt, srácok. Egész jól haladtunk. Tehát már csak 2 bosszunk van. Úgyhogy azokra fogunk rámenni a következő streambe. És még lehet, nem biztos, de lehet, hogy meg tudjuk oldani már a következő streamben. Végig tudjuk vinni a játékot. Story mission részét. De majd meglátjuk, hogy hogyan és miként alakul. Holnap találkozunk, holnap coldwarozunk, ahogy szoktunk. Belemegyünk a multiban, fejlesztjük a fegyvereket. Szokásos. Jó móka lesz szerintem. Pénteken Need for Speed-ezünk, szombaton megint asszaszínozunk. Úgyhogy ez a heti menetrend. Szerintem már elég volt ennyi. Holnap találkozunk. Mindenkinek jó pihenést, aki nem dolgozik, aki meg dolgozni, vagy annak jó munkát. Én Ghostmancs voltam. Sziasztok!